Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Kedves gyülekezet, kezdjük meg Isten tiszteletünket az 51-es énekünk éneklésével, a gyülekezeti énekes füzetből. Ez így kezdődik: felnézek a vizek fölé. Foglaljunk helyet és hallgassuk meg most a hirdetéseket. Előjáróban csak annyit hadd mondjak, hogy elnézést kérünk, kicsit most hűvösebb van itt bent a templomban a megszokottnál, úgyhogy hát nyugodtan fészkelődjünk, hogyha picit fázunk, és itt emögött az oszlop mögött találunk egy ilyen kosárba egy csomó plédet, úgyhogy ha valaki azt érzi, hogy már fázik, akkor akár az igehirdetés közben is szabad fölállni, oda menni egy ilyen takaróért. Úgyhogy reméljük senki nem fázik meg.
hajnalka kezdi a hirdetéseket. Gondoljunk imádságban azokra, akik a keresztkérdések hétvégén vannak, Andrással. Nagyon izgalmas, mikor egy felfedező csoport eljut erre a pontra. A hétvége mindig egy ilyen intenzív lelki alkalom. Számomra nagy élmény volt a tegnapi karbantartó nap, azért, mert én a karbantartó napot most őszintén bevallom nektek, hogy nem szeretem. Tehát nem tudom, hogy miért, majd ezen kianalizálom magamból, de nem tudok könnyen beleállni. És tegnap pedig nagyon jó hangulatú karbantartó napunk volt, úgyhogy számomra is egészen új fénybe tűnt fel ez a nap. És hát ez nyilvánvalóan köszönhető a dán vendégmunkásoknak, akik hozzánk érkeztek, és sokkal bátrabban és lelkesebben fogtunk mi is hozzá a munkához, azáltal, hogy ők itt voltak velünk. Majd mindjárt őket is bemutatjuk nektek. Csak annyit akarok ehhez hozzátenni még, hogy egyrészt, hogy nagyon köszönöm a Tóth Sanyinak, aki az ő szakmaiságával, meg lelkesedésével jelen volt és segített minket így igazgatni. Másrészt nagyon köszönöm tényleg az ifiseknek, hogy beletették magukat, valaki meg is jegyezte, hogy milyen nagy dolog, hogy húsvétkor kiállnak és elmondják a bizonyságtételüket, és utána pedig egy hétre rá pedig a két kezükkel dolgoznak a templomkertben, úgyhogy ez nagyon nagy dolog. És hogy az van bennem, ebbe adjatok majd így tanácsot, vagy gondolkodjunk együtt, hogy nem vagyok ebbe ügyes én se, hogy a saját gyerekeimet így a házi munkába befogjam. Tehát, hogy úgy kedvet csináljak, tehát nem ráparancsolni, hogy gyerünk csináld, hanem hogy úgy jó kedvel tudjuk csinálni, és hogy az a gyerek megérezze, hogy ő tud beletenni a dologba, és adni tud a családnak, vagy a közösségnek. Tehát a gyülekezetünk is egy ilyen nagy család, és hogy ebbe kell valahogy fejlődnünk, hogy úgy meghívjuk egymást a szolgálatra. Gyereket is, felnőttet is, hogy neked van mit adnod a csoportnak, van mit adnod a közösségnek, és ezáltal te is gazdagszol. Tehát mindenki, aki ad, az tudja, hogy ő nem veszít ezzel, hanem növekszik. Azt szeretném kérni, hogy a dán vendégeink jöjjenek ide ki, és mutatkozzanak be. És közben nagyon köszönöm Gulyás Józsinak a tolmácsolás szolgálatát, és Nagy Simonnak, aki ezt a Messenger hívásban lehetővé tette. Gyertek ide! Please introduce yourself briefly, and I will translate. And we are very happy to have you here. Welcome to our church. This is a historical event because they are the first students, I think, from Denmark, from our Friendship Church. Tehát van egy dán testvérgyülekezetünk, mi már sokszor voltunk náluk, ők már sokszor etettek, ruháztak bennünket, és most mi nekünk van ez a megtiszteltetés, hogy ebből valamit visszaadhatunk. Nagyon örülünk, hogy itt vannak. My name is Caroline. I'm a student. I'm studying a bachelor in public health, and I'm 24 years old. 24 éves vagyok, Karolinnak hívnak, és egészségügyi hallgatóként vagyok egyetemista. És az ő férje a Silas. Silas, you follow. Hello, my name is Silas, and I am married to Caroline, and I go to medical school. I'm also 24 years old, and I just want to... Oh, you can translate. No, Silasnak hívnak, szép bibliai neve van. 24 éves vagyok, a Caroline férje, és egészségügyben tanulok, vagy hát talán, are you going to be a doctor? Orvostan hallgató, 24 éves. Yeah, and then I just want to say on behalf of the group that we are very happy to be here. Some of you might know Jens. He came here many years ago and started this friendship with you, and yeah. A csoport nevében szeretném megköszönni, hogy itt lehetünk. Biztos ismeritek Jenset, aki elkezdte ezt a barátság kapcsolatot jó pár évvel ezelőtt. Egy mosolygós, gitáros dánról van szó.
And every Sunday in our church we pray for you, and we pray for this church. And then it's nice to finally meet you and see our brothers and sisters in Christ. And we're happy to be here and learn from you and see how you do church. So thank you for this very warm welcoming. Óhuszi gyülekezetben, Krisztiánskirken ez a neve, minden vasárnap imádkoznak értünk. Hát ez izgalmas, mert we also have a leaflet and your name is in there, but I wonder how often we pray for you, so we have to learn from that from you. Vajon mi mennyit imádkozunk értük? I don't know what you translated, but it doesn't matter. Szóval nagyon örül, hogy itt lehet. My name is Nikolai, and I am 22 years old, and I study IT back at Denmark. Yeah. Nikolának hívnak, és hát IT-t tanulok. Nikolá is különben házas. Még annyit mondott a Szilász, hogy annak örül, hogy mi testvérek lehetünk Krisztusban. Azt hiszem, ez fontos volt. Hello, everybody. My name is Adam, and I am 25 years old, and I'm not studying anything now, but I love music, and I want to study music. Yeah, thank you. Adamnak hívnak, és most éppen nem tanulok semmit, de nagyon szeretem a zenét, és zenét akarok majd tanulni, és 25 éves vagyok. Hello, my name is Andreas. I study theology, and I'm 25 years old. Andreasnak hívnak, 25 éves vagyok, és teológiát tanulok, és az Andreas még arról híres, hogy amikor mi kint voltunk Dániában, akkor a saját ágyát adta oda valamelyik ifisünknek, hogy ott tudjunk lenni. You gave your own bed for one of our youngsters. Nagyon shared, not shared, no, not shared. Jó, és akkor még gyorsan hadd mondjak, csak egy ilyen nagyon kedves dolog, azért szeretném ezzel húzni az időtöket. Tehát van egy ifjúsági lelkész ebben a gyülekezetben, Lászénak hívják, és küldött nekünk ajándékot a gyülekezetnek, és egy levelet, és ezt most szeretném itt kibontani, de mielőtt kibontanám, hogy kicsit izguljunk, csak röviden, tehát azt mondja, hogy nagyon örül, hogy barátok lehetünk, és hogy itt vannak ezek a fiatalok velünk, és azt mondja, hogy az evangélium élő és dinamikus, néha meglepetésszerűen érkezik meg hozzánk, néha a kényelemen keresztül, néha a kihívásokon keresztül, de mindig életet hoz a számunkra. Az az imádságunk és reménységünk, hogy az evangélium növekedjen mind a két gyülekezetben, Káposztásmegyeren is, és a Krisztiánskirkében is. És hadd szimbolizálja ezt a növekedést ez a kis ajándék. Úgyhogy ezt most kibontjuk. Nagyon izgalmas, vajon mi lehet benne? Hát ez egy életfa. Ugye ezzel az életfával mi is szeretünk azonosulni, amelyik ott van a folyó partján, és a leveleiből a pogányok gyógyulnak. Emlékeztek a Jelenések könyvében erre a gyönyörű képre? Ez a mi küldetésünk is, hogy itt a gyülekezetünkben élet fakadjon, gyümölcsöt hozzon minden hónapban. Tudjátok, ez egy ilyen csodálatos életfa, és sokak gyógyulására legyen való. Hát ez egy nagyon szép közös szimbólum. I think this is a very lovely mutual symbol of our growth in Jesus Christ. Nagyon-nagyon köszönöm. És akkor még gyorsan megkérném, nem tudom, van itt Dorka, Kati, Máté, gyere, és szeretnénk adni egy pici ajándékot nektek. We would like to give you a little present of our church. This is the symbol of our church, jó? És akkor ezt mindenkinek adjunk egy ilyet, jó?
Ki van még itt, aki esetleg ér? Zoe, gyere Zoe! Marci! Itt van Marci? Szaladjál, Marcikám! Jó, meg kicsúszik. Jó, igen. És szerintem adjátok át nyugodtan. És akkor még küldünk egy ilyen szép szívecskéset, ez az én ötletem. I love Budapest. Reméljük Lasse is eljut Budapestre, és akkor... So this is for Lasse, and this is a quite open invitation, okay? Yes. Thank you. Thank you very much for coming, and you are welcome for lunch and everything, so... Thank you so much. Enjoy the service. Thank you. Köszönjük a türelmeteket. És az óvodásokkal én lassacskán kiballagok most, vagy a te hirdetésed után? Lassan megyünk, oké. Miközben az óvodásoktól elköszönünk, mi egy-két nagyon tömör hirdetést még hallgatunk. Az egyiket Zoe szeretné mondani a táborokkal kapcsolatban. Áldás békesség, jó reggelt mindenkinek. Igen, valóban csak nagyon gyorsan. Péntek reggel kiment az e-mail, hogy még körülbelül 30 helyet tudunk adni a gyülekezeti táborban, nem az SDG-ben, hanem körülbelül 4,5 percnyi sétára. Onnan, tudjátok, van szembe az a nagyon szép hotel, és annak a másik oldalán van egy ifjúsági szállás, és ott vannak még szobák. Ennek az ára ugyanannyi, mint az SDG-nek az ifjúsági szállása. Itt és mindegyik szobának saját fürdőszobája van, tudom, hogy ez sokaknál egy fontos szempont, és itt ezzel kapcsolatban lenne az a kérésünk, hogy legkésőbb szerdáig, éjfélig, 12 óráig, 23:59-ig, aki szeretne ezzel élni ezzel a lehetőséggel, akkor szóljatok, írjatok, küldjetek füstjelet, postagalambot, bármit, de lehetőség szerint inkább a refkap.tábor@gmail.com-ra írjatok egy levelet, és akkor abban már ezt mi fogjuk tudni, csak kérlek ezt így minél hamarabb, ha lehet. Köszönöm! Már többször hirdettük az április 25-én kedden esedékes szédervacsorát, ami Jézus szenvedés történetének a kiábrázolása szimbolikus módon, meg az ezzel való találkozás, így húsvét után. Ezt most újra hirdetem, és egy dolgot szeretnék még említeni, hogy május 13-án meg lett az időpontja a gyülekezeti kirándulásunknak. Tóth Sanyinál lehet majd a részletekkel kapcsolatban érdeklődni. Ezt most csak így mondjuk, hogy el lehessen különíteni a napot a naptárban erre, és a cél Solymár és a Budai hegyek, tehát nagyon messzire nem megyünk. Mindig egy örömteli dolog együtt lóni a kilométereket és együtt izzadni, úgyhogy különleges találkozások vannak ilyenkor is. Most pedig folytassuk az istentiszteletünket, és énekeljük a 249-es dicséretünket 3 versével. Áldjad én lelkem! Ő néki
A mi Isten tiszteletünknek a további megáldása is jöjjön Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy, örök és igaz Isten. Szeretettel köszöntelek én is benneteket, és hallgassátok meg a Isten tiszteletünknek a hosszabb ige szakaszát, a lekcióját, a Zsidókhoz írott levél 12. fejezetéből, a 12. fejezet 4. versétől a 11. verséig. Ez a következőképpen van megírva. Mert a bűn ellen való harcban még nem ontottátok véreteket, és elfeledkeztetek a bátorításról, amely nektek, mint fiaknak szól. Fiam, nevesd meg az Úr fenyítését, és ne csüggedj el, ha megfedd téged. Mert akit szeret az Úr, azt megfenyíti, és megostoroz mindenkit, akit fiává fogad. Szenvedjétek el a fenyítést, hiszen úgy bánik veletek Isten, mint fiaival. Hát milyen fiú az, akit nem fenyít meg az apja? Ha pedig fenyítés nélkül maradtok, amelyben mindenki részesül, fattyak vagytok, nem pedig fiak. Azután testi apáink fenyítettek minket, és tiszteletben tartottuk őket. Nem kell-e sokkal inkább engedelmeskednünk a lelkek atyjának, hogy éljünk? Mert ők rövid ideig a saját elgondolásuk szerint fenyítettek. Ő pedig javunkra teszi ezt, hogy szentségében részesüljünk. Az első pillanatban ugyan semmiféle fenyítés nem látszik örvendetesnek, hanem keservesnek. Később azonban az igazság békességes gyümölcsét hozza azoknak, akik megedződtek általa. Tegye az Isten áldottá ezeket az igéket, hogy ne csak hallgatói, hanem befogadói és cselekvői is legyünk ennek, ezért imádkozzunk együtt. Urunk, öröm van a szívünkben, mert megsegítettél bennünket, és eljutottunk erre a mai napra is. Köszönjük azt, hogy ezen a napon is sok áldást és örömöt készítesz számunkra. Köszönjük azt, hogy te jelen vagy, és kíséred az életünket, hogy hozzád mindig jöhetünk, és tőled mindig kérdezhetünk és kérhetünk. Köszönjük azt, hogy lehetővé tetted, hogy itt legyünk, és hallgassuk az igédet, a te tanításodat, és arra kérlek, Uram, hogy az emberi szavak azok ne csak emberi szavak legyenek, hanem legyenek azok a te életet formáló igéid, legyenek azok élő és ható szavak, amik változtatnak bennünket, és jobbá tesznek minket. Urunk, köszönjük azt, hogy bűneink, vétkeink ellenére is te soha le nem mondasz rólunk, hanem újra és újra azt mondod nekünk, hogy szeretsz minket, és ha megbánjuk bűneinket, akkor van bocsánat, van újrakezdés, van erő, van lendület, van út előre. Köszönjük, hogy te bízol bennünk. Úgy vagyunk itt ma, hogy úgy is itt vagyunk ma, hogy eléd hozzuk azokat a vétkeket, amiket elkövettünk, amikben nem voltunk a te tetszésedre, amivel bántottuk esetleg a hozzánk közel állókat, vagy nem úgy cselekedtünk, hogy az a te dicsőségedet hirdesse. Bocsáss meg nekünk is, kérünk, hogy mutass rá a vétkeinkre, hogyha valamiről nem lenne tudomásunk. Láttasd meg velünk, hogyha valamiben rossz irányt veszünk, és hogyha nem a szeretet útját járjuk. Köszönjük, hogyha megbánt bűneinket ma is megbocsátod, és köszönjük azt is, hogy nem a bűneinkre tekintesz, hanem arra az akaratra, arra az indulatra, amivel itt vagyunk, amivel keressük a te közelségedet, amivel kutatjuk a te akaratodat, amivel kíváncsiak vagyunk rád, és arra, hogy mit akarsz te mondani nekünk és adni nekünk ezen a mai napon. Hálával vagyunk itt, Urunk, köszönjük az életünket, az áldásokat, és kérünk, hogy szent lelked által taníts bennünket, légy itt velünk, áld meg Isten tiszteletünket Krisztusért. Ámen. Az ige hirdetésére készülve az új énekes könyvünk 26. énekét énekeljük. Atyám, két kezedben csak ott lakhatom. Így kezdődik ez az ének. Atyám, két kezedben csak ott lakhatom.
biztonságot csak tőled kapom. Újjá itt teremtesz, sebem ápolód, boldogság, hogy itt van otthonom. Tartsd meg két kezedben, őrizd meg, Uram, oltalmadban vesd el sorsomat. Tartsd meg két kezedben, őrizd meg, Uram, oltalmadban vesd el sorsomat. Atyám, két kezedben teljes az öröm, ajándékodban gyönyörködöm. Tékozlóként éltem, tárva most karod, bűtlenségem nem hánytorgató. Tartsd meg két kezedben, őrizd meg, Uram, oltalmadban rejtsd el sorsomat. Tartsd meg két kezedben, őrizd meg, Uram, oltalmadban rejtsd el sorsomat. Atyám, két kezedben bátran sírhatom, fájdalmaim hordozott tudom. Ott fönn a kereszten áldó két kezed, bűneimmel én szegeztem fel. Tartsd meg két kezedben, őrizd meg, Uram, oltalmadban vesd el sorsomat. Tartsd meg két kezedben, őrizd meg, Uram, oltalmadban vesd el sorsomat. Az a Isten tiszteletünk alapigéje, ami meg van írva a zsidókhoz írt levélnek a 12. fejezetében, a 12.-13. versekben. Ezért tehát a lankadt kezeket és a megroskadt térdeket erősítsétek meg, és egyenes ösvényen járjatok, hogy a sánta meg ne botoljon, hanem inkább meggyógyuljon. Azt a címet adtam az igehirdetésnek, hogy azt büntetik, kit szeret. Egy kicsit megakadtam a készülésben, mert mindig az van bennem, hogy a szerető Isten, a kegyelmes Isten. És most ebben az ige szakaszban büntetésről, meg fenyítésről olvasunk, és persze ott van az agyamban, hogy nem lehet az Istent csak egy oldaláról nézni, mint ahogy egyikünket sem lehet csak egy szeglet szerint nézni és megítélni. Ugyanígy az Istennek is több oldala van. A domináns, az a szerető, de ott van ez a fenyítés, ez a büntetés oldala is az igazságnak. Amikor készültem erre az igehirdetésre, akkor eszembe jutott a megtérésem folyamatából egy nagyon jelentős pillanat. Külföldön voltam, távol a szerető családtól, idegenben, és az a nyomasztó érzésem volt, hogy még nem beszélem a nyelvet rendesen, ki vagyok szolgáltatva a mindennek és mindenkinek, mert nem tudok tájékozódni úgy, ahogy egyébként itt Magyarországon mondjuk a kellő határozottsággal tudtam volna, és az a nyomasztó érzés uralkodott állandóan rajtam, hogy el vagyok veszve, és hogy bármi történhet velem, és olyan voltam, mint egy űzött vad, aki állandóan azt figyeltem,
honnan jön a támadás, és mire kell vigyázzak, nehogy baj érjen engem. És ebben az időszakban már ismerkedtem ugye az Isten dolgaival, de nem voltam még elköteleződve mellette, tehát csak egy érdekes dolog volt maga az Isten meg a Szentírás, de már úgy, tehát olvasgattam az igét, és ebben a szorongásomban egyszer csak így megvilágosodott előttem az, és megláttam azt, hogy nincs miért szorongani, nincs miért aggódni, hiszen az Isten tudtán és akaratán kívül nem történhet velem semmi. Tehát, hogyha én elhiszem azt, hogy az Isten, aki a világokat teremtette, és benne az én születésemnek is akarója volt, akkor én ő neki vagyok igazából kiszolgáltatva, nem a világ elemeinek, nem más embereknek, nem a körülményeknek, hanem egyedül az Istennek. De hát ki is ez az Isten, aki uralja a világot, és benne megtart engem? Ő a szerető Isten. Ugye ebből jött a felismerés, hogy én ennek a szerető Istennek vagyok kiszolgáltatva. Nem vagyok elveszve, mert az övé vagyok. Nem kell félnem, nem kell a támadástól tartani, mert az Istennél biztonságban vagyok. Bármi jöhet, mert ő uralja a helyzetet, és csupán nekem csak bíznom kell ő benne. Bízni, és ennek a bizalomnak megfelelően cselekedni azt, amit ő mond. És ettől úgy erőre kaptam. Ettől úgy hátradőltem, és azt mondtam, hogy jó, hát innestől kezdve bármi jöhet. Mert az Isten tudja, hogy mit bírok el, tudja, hogy mi a célja azokkal a dolgokkal, ami velem történik. Az jutott eszembe aztán közben, hogy milyen jó annak, aki Isten nélkül is sokkal erősebbnek érzi magát, mint amilyen erősnek én éreztem magam, mert amikor odafordul az Istenhez, akkor még ez az erős ember még plusz erőt kap, és plusz energiák szabadulnak fel, mert az Isten erejével még erősebb lesz. Egy kis kitérőként az jutott eszembe, hogy az Isten egyedi alkotásai vagyunk, mindnyájan egyen-egyenként. Mindenkinek megvan a maga küldetése ebben a világban, teljesen függetlenül attól, hogy milyen hosszú ideig él ezen a földön, vagy milyen rövid időt kapott csak. És zárójelben mondom, nem sorolom ide azokat, akik önmaguk vetnek véget az életüknek, mert ők saját maguk szakítják meg a küldetésük folyamatát és az áldásokat, és azokat sem sorolom ide, akiket meggyilkolnak, mert egyik sem az Isten akarata. Eszembe jutott egy példa annak kapcsán, hogy mindenkinek megvan a maga küldetése ebben a világban. Volt még vidéken egy kedves barátnőm, akiről azt mondták az orvosok, hogy nem lehet gyereke. És egész belenyugodtak a férjével ebbe, hogy a különböző nőgyógyászati problémák miatt nem bővülhet a családjuk. Aztán egyszer csak teljesen természetes módon várandós lett, de aztán a nagy öröm után nem sokkal jött a fájdalom, mert a baba meghalt a méhében. Borzasztó volt ezt a fájdalmat elviselni, és nyilván az volt az ő kérdése, hogy mire volt ez most jó? Miért engedte ezt meg az Isten? Ez olyan, mintha elhúzta volna az orra előtt a mézes madzagot, és most itt van összetörve a nagy fájdalmával üresen. És nem értette, hogy miért csinálja ezt vele az Isten. Én pedig kívülről azt láttam, hogy ennek a magzatnak, aki meghalt, az volt a küldetése, hogy megmutassa ennek a családnak, ennek a barátnőmnek, hogy Isten gondolatában mégiscsak az van, hogy neki lehet gyereke. Reményt adott számukra ez a meghalt baba. Ez volt a küldetés, a remény felélesztése. És aztán mostanra már nagy öröm az, hogy eltelt pár év ezután a történés után, és született utána 2 kislányuk. De hogy a lényeg, amit ki akarok ebből hozni, hogy mindenkinek van küldetése ebben a világban, és az Isten akarata szerint valók lehetnek ezek a dolgok is. Tehát a magunk küldetése mellett azt kell látni, egy kicsit kifelé haladva, hogy van egy általános küldetésünk mindannyiunknak ebben a világban, mégpedig az, hogy harcoljunk a bűn ellen, és ezzel együtt harcoljunk az Isten mellett. És akkor újabb kérdések adódnak, hogy mit jelent ez, hogy bűn?
és kicsoda az Isten, aki mellett harcolnunk kellene. És ezek olyan alapvető kérdések, amelyekről órákat meg napokat lehetne beszélni, mégis egy nagyon egyszerű választ ad elénk a Biblia. Nem kell ezeken a dolgokon túl sokat gondolkodni, túl sokat filozofálni, meg teologizálni. Nagyon egyszerűen megmondja a Szentírás, hogy kicsoda az Isten, és hogy mit jelent a bűn. Azt olvassuk János első levelében: szeretteim, szeressük egymást, mert a szeretet Istentől van, és aki szeret, az Istentől született, és ismeri Istent. Aki pedig nem szeret, az nem ismerte meg Istent, mert az Isten szeretet. Abban nyilvánul meg Isten irántunk való szeretete, hogy egyszülött fiát küldte el Isten a világba, hogy éljünk ő általa. Ez a szeretet. És nem az, hogy mi szeretjük Istent, hanem az, hogy ő szeretett minket, és elküldte a fiát engesztelő áldozatul bűneinkért. Az Isten a szeretet. Az Isten tehát szeretet. Ebből következik, hogy az Isten irántunk való szeretetében élve, ebből merítve, ebben megerősödve, ugye, hogy neki vagyunk kiszolgáltatva egyedül, ebből az önzetlen szeretetből táplálkozva naponta, aki így él, és az Istenhez kapcsolódik, az az Isten szerint szeretetből teszi a dolgát ezen a világon. Szeretetből él, szeretetből jár, szeretetből cselekszik, szeretetből szól, szeretetből motivált, szeretetből mozdul. Ugye ezek egy kicsit ilyen utopisztikus dolgok, amire azt mondjuk mindannyian, hogy jó, hát ez nekünk nem megy, mert ezt nem lehet emberi erőből tenni, de ezért kérjük az Isten segítségét napról napra, hogy tudjunk szeretni, hogy tudjunk szeretetből motiváltak lenni, hogy tudjunk szeretettel odafordulni. És persze ezt a témát is lehetne éjjel-nappal boncolgatni, mert hogy a szeretetnek ugye rengeteg fajtája és formája van. A lényeg az, hogy jót akarni, jobbá tenni ezt a világot, jobbá lenni mi magunknak is. Ugye az már egy jó dolog, ha ma jobb tudok lenni, mint amilyen tegnap voltam. És az élet felé menni, nem pedig a halál felé. Tehát nem rombolni a dolgokat itt a világban, hanem életre segíteni egy kapcsolatot, egy munkahelyi légkört, bármi mást, ami az életünkben jelen van. És ebből ugye egyenesen következik, hogyha nem a szeretet a motivációm, hanem mondjuk az önzés, a hatalomvágy, a megfelelni akarás, és még sorolhatnánk, hogy mi minden lehet a motivációnk, akkor az nem biztos, vagy nagy valószínűséggel nem az Isten szerint való dolog, akkor az tehát bűn. Tehát minden, ami nem szeretetből van, az bűn. Még akkor is, ha ez a szeretetlenség csak engem, saját magamat érint. Ilyen például az, amikor valaki nem szereti saját magát. Amikor nem tudja elfogadni saját magát, haragba van saját magával és az egész világgal, ilyenkor jön az, hogy mindenki más a hibás, minden rossz és minden hiába való dolog van az életben. Mert nem tud megbékélni saját magával, nem tud megbékélni az Istennel, és nem tud békességben, szeretetben élni ebben a világban. Erről is ki kell mondani, hogy bűn, mert nem szereti saját magát, és nem fogja tudni szeretni a többi embert sem. A hosszú bevezető után arra térek rá, hogy a zsidókhoz írt levél 12. fejezeténél tartunk most. Ugye egy folyamatban vagyunk benne, egy sorozatban vagyunk benne, a levélnek a vége felé járunk. 12 fejezeten keresztül taglalja a Szentíró, hogy kicsoda Jézus Krisztusban az Isten. Hogy mit tett értünk, mit adott nekünk, és mit ad nekünk, miért érdemes hozzá ragaszkodni, és benne bízni. Fejezeteken keresztül beszél az Isten szeretetéről, ami felénk nyilvánul meg, ami nekünk adatik. Aztán olvastuk azt is, hogy ahogyan felsorolja a Szentíró, ugye hozzátéve, hogy nem tud mindenkit felsorolni, de felsorolja a hitnek a példaképeit, akik úgy élték le az életüket, hogy azon voltak, azon igyekeztek, hogy az Istennel kapcsolatban legyenek, hogy az ő akaratát tegyék mindig minden körülmények között. Persze voltak bukásaik, de az akarat az megvolt bennük, és a szándék az megvolt bennük. Na és ez az alap.
Tehát most értünk el ahhoz, hogy végig beszéltük a 12. fejezetre az alapot, amire azt mondja a Szentíró visszautalva erre, hogy na ezért mondom nektek azt, ezután a biztos pont után, amire épülve eljuthatunk hogy oda, hogy a szerető Isten szeretetből, pedagógiai szándékkal bizony megfedd bennünket, és megfenyít bennünket. Tehát nem mindegy az, hogy egy olyan istenképünk van, aki csak fedd, aki csak a fejünkre koppint, aki csak büntet, aki csak a rossz dolgokat látja, aki csak azt látja, hogy elbuktam, de a zsidókhoz írt levél az nem ilyen Istenről beszél, hanem a szerető Istenről beszél. És ez a szerető Isten szeretetből bizony van, hogy megfedd és megfenyít bennünket. Mert mi, az ő szeretett gyermekei, bizony olykor letérünk a szeretetnek az útjáról, és ez lesz onnastól kezdve a bűnnek az útja. Van olyan, hogy Isten megbüntet ezért, de emögött ott van az Isten szeretete. Amikor kisgyerek voltam, akkor nagyon szerettem az udvaron játszani, és azzal szórakozni, hogy egy ilyen fadarabbal az udvaron szaladgáló bogarakat igyekeztem irányítani. Hogy arra menjenek, amerre én akarom, hogy legyen az útjuk. Mindig oda tettem a botot az útba, és a bogár nem tudott arra menni, amerre ő akart volna. És én ugye eltereltem őt egy általam jónak gondolt irányba. Olyan kis vicces ez a kép, meg egy gyerek kapcsán ez olyan vicces, de így képzelem el az Istent, hogy ő sokkal nagyobb tudással, nagyobb hatalommal, nagyobb intelligenciával és mérhetetlenül nagy szeretettel valahogy így van velünk. Ő abból a magasabb perspektívából látva az én életemet, látja azt az utat, amin járok, látja azt is, hogyha letérek erről az útról. És ő már látja azt, hogy az út, amire én letértem, amerre én megyek, az vajon zsákutca-e, vagy esetlegesen egy szakadéke, és ezért minden eszközzel igyekszik az utamat állni, hogy ne menjek a zsákutcába, elveszítve ezzel napokat, heteket, hónapokat, éveket az életemből, vagy ne essek a szakadékba, az életem szakadékába, a mélységbe, hogy felesleges sebektől megóvjon engem és bennünket. Az, hogy minden eszközzel igyekszik utamat állni, az bizony tud fájdalmas lenni. Mert én akarok valamerre menni, de ő meg nem engedi. Ő valahogy mindig ott közbelép, ott megakaszt engem, és nem az van, amit én akarok. Az tud fájdalmas lenni, ahogyan erről az útról az Isten vissza akar fordítani. És le is írja a zsidókhoz írt levélnek a szerzője, hogy a fenyítés a jelenben, tehát most, amikor élem a fenyítést, az nem látszik ugyan örvendetesnek, inkább elszomorítónak. Később azonban azoknak, akik általa megedződtek, az igazságosság békeszerző gyümölcsét adja. Tehát, hogyha tanulok valamit a fenyítésből, az Isten botjából vagy igazgatásából, akkor az később a javamra válik. Abban megedződök, abba elmélyül a bizalmam az Isten felé. Elmélyül a szeretetem az Isten felé, mert látom, megtanulom, megértem, hogy az Isten szeretetből nem akart engem arra engedni, amerre én menni akartam volna. Gondolkodtam példán, hogy ez még érthetőbb legyen. Ugye Dávid királynak az élete az jó példát mutat erre, különösen is a Betcsabéval való kapcsolat, és az ebből a kapcsolatból született törvénytelen gyerek. Ugye amikor amikor meglátja Dávid Betcsabét, akkor ő hatalma csúcsán van. Egy hatalmas király, akit az Isten szeret, és egy csomó mindennel megáldott. Nagyon sok felesége van, még több gyereke van, pénze van. Tehát akár lehetne boldog is, de ő miközben háború idején, ugye ezt olvassuk, fönn sétál a várnak a tetején, meglát egy fürdőző nőt, aki iránt vágyat kezd el érezni, és aki kapcsán
az hajtja őt, hogy mindenképpen meg kell szerezze magának ezt a nőt. Mindegy, hogy milyen áron. És ugye ennek következménye lesz az, hogy odáig jutnak az események, hogy megöleti a nőnek a férjét, és aztán nem először ugye magához hivatja, együtt van vele, kiderül, hogy a nő gyermeket vár, megöleti a férjét, és úgy csinál, minthogyha semmi se történt volna. Azt kell látni, hogy, és ugye Isten nem látja, nem nézi ezt jó szemmel, hanem megfeddi Dávidot, és a gyermek pedig meghal. Azt gondolom, hogy nem azt kell ebből a történetből látni, hogy a büntetés a gyermeken volt. Nem a gyermeken volt a büntetés, hanem Dávidon volt a büntetés. És ezt Dávid király is nagyon jól tudja. A gyermeknek az volt a küldetése, hogy észhez térítse a királyt, aki bár Isten gyermekeként igyekezett élni az életét, hiúságból, ösztönből, hatalomból, sokszorosan szeretetlenül, sőt, mi több gyilkos módon járt el és élte az életét. Pedig élhette volna ezek nélkül is. A gyermek, aki meghalt később, az Istentől jött, és az Istenhez ment vissza. De Dávidnak el kellett viselnie, és át kellett élnie a gyermek elvesztése feletti fájdalmat. És ezzel együtt a bűnnek a súlyát. Az, hogy ő hibás ebben a történetben. Az, hogy ő rosszul járt el, hogy ő bűnt követett el, hogy egy csomó minden dolga megnyilvánulása a szeretetből is, azokból az önző vágyakból fakadt, ami ott volt benne. És romlására lett ő egy családnak, egy férjnek, egy feleségnek, és most a gyermeknek, aki egyébként tőle származik. Meg kellett látnia, hogy a szeretet útjáról való letérésének az első lépése az akkor volt, amikor meglátta Betcsabét meztelenül. És megfogalmazódott benne, hogy neki kell ez a nő. Ez volt az első lépés. Itt még vissza tudta volna fordítani ő maga is a dolgokat. Mondhatta volna azt magának, hogy megvan mindenem. Egy csomó feleségem van, hatalmam van, gyerekeim vannak, békesség van nagy részt. Már nem üldöz engem senki, Saul is meghalt, én vagyok a király. Mondhatná azt, élhetnék békességben. De ez a nő, amikor ő meglátta, akkor úgy tűnik, hogy elvette az eszét, és eltérítette őt erről az útról. Azzal együtt, hogy most Dávidról, mint férfiről beszélünk, azért hangsúlyozni kell, hogy a nőknél is nagyon sokszor megvan ez, hogy valami elveszi az eszünket. Ugye? És nem tudunk józanul gondolkodni, hanem megyünk a saját elgondolásunk, a saját önzésünk, a saját, nem tudom, hatalomvágyunk, és bármi ilyen rossz tulajdonságokat felsorolhatnánk, mert mindenkire érvényes ez, nem csak Dávidra, nem csak a férfiakra, hanem a nőkre ugyanúgy. Elkerülhető lett volna a gyászfájdalma, ha nem paráználkodik, és ha nem gyilkol. Tehát ott még csírájában meg tudta volna fogni saját magát és a saját ösztöneit. Azt mondja a zsidókhoz írt levél, hogy a bűn ellen való harcban még nem ontottátok véreteket. A görög szöveg az egy kicsit kifejezőbb, mert még nem álltatok ellen véretek ontásáig a bűn ellen vívott harcban. Tehát még nem volt olyan, hogy annyira küzdöttetek volna, meg küzdöttünk volna valami ellen, és ezzel együtt valamiért, hogy a vérünket ontjuk. Eszembe jutott Krisztus, aki ugye vért izzadva könyörgött, vért izzadva imádkozott. Annyira szeretett volna engedelmes lenni az atyának, de annyira félt is attól az úttól, ami előtte van, hogy az imádságban kereste a megoldást. Vért izzadva vágyta az Isten akaratának teljesítését. Vagyunk-e mi ilyen harcban, amikor a bűn felüti a fejét az életünkben, a gondolatainkban? Hogy vért izzadva akár, de küzdünk ellene, hogy ne kerítsen hatalmába az a vágy, ami bármivel kapcsolatos, de szeretetlenségből fakad. Hogy ne legyek áldozata a saját vágyaimnak, a saját elgondolásomnak, a saját csökönyösségemnek.
Tudok-e ennyire harcolni ezek ellen a szeretetlen és a rossz dolgok ellen? Mert ez az igevers bennünket is figyelmeztet, és arra hív, hogy harcoljunk, hogy ne hagyjuk, hogy sodródjunk az eseményekkel, hanem legyünk tudatosan az életünk emberileg szólva irányítói, hogy legalább akarjuk leküzdeni azt, ami bűn, és akarjuk élni azt, ami egyébként az Isten szerint való. A bűn elkövetése miatt szenvedünk, amiatt ér bennünket büntetés, rossz következmény, amiben ugye Isten közbelép. Mert Isten nem akarja, hogy végleg elvesszünk. Az Isten nem akarja, hogy mi rosszabb emberekké váljunk, hogy az üdvösségünket hosszú távra, tehát az örök szeretetben létet veszélybe sodorjuk. Az Isten nem akarja, hogy elveszünk. Az Isten harcol értünk, és oda teszi azt a botot, és megakaszt bennünket, és figyelmeztet, és küld embereket, és helyzeteket alakít, mert harcol értünk az Isten. Neveltetésetek érdekében szenvedtek, írja a Zsidókhoz írt levélnek a szerzője. Azért fenyít, ami segítségünkre van. Márhogy a fenyítés, ő segíteni akar bennünket, amikor megállít, amikor korlátot szab. És akkor eszünkbe juthat mondjuk az egészséges szülői magatartás, mert hogy a szülő neveléséhez hasonlítja a Szentíró az Úristen fenyítését. Akik édesapák vagy édesanyák vagytok, jobban tudjátok, mint én, hogy szeretetből, féltésből milyen válogatott büntetéseket szabtok ki a gyerekeitekre. Mert az életről szülőként több tapasztalatotok van. Mert jobban látjátok, hogy az egyes cselekedeteknek milyen következménye lehet, és mert nem akarjátok azt, hogy a gyereknek nagyobb fájdalma legyen, így bíztok abban, hogy a fenyítésből adódó fájdalma kisebb, mint ami a cselekedetéből adódó lenne, és ezért közbeléptek. Ami a gyerek számára sokszor nem esik jól, fájdalmas. Csak egy nagyon apró dologra gondolok, amikor büntetésből elveszitek a telefonját. És akkor úgy kicsúszik az élete, ugye, a saját kezéből, meg alóla is, és fel van háborodva. De te tudod szülőként, hogy miért teszed ezt. Mert nevelni akarod. Azt akarod, hogy jobbá legyen, hogy terelgetni akarod őt, és azt akarod, hogy egy boldog felnőtt legyen majd belőle. Akit szeret az Úr, azt megfenyíti, és megostoroz mindenkit, akit fiává fogad. Nagyon súlyos szavak ezek, úgy fájnak, hogy hát ha szeret, akkor miért fenyít? Ugye? Miért büntet? Nem ellentmondás ez? Arra jöttem rá, hogy azért nem ellentmondás, mert ha makulátlanul tudnék hallgatni az Isten szavára, ha makulátlanul tudnék szeretni, ha mindig tökéletesen az Isten útját akarnám járni, meg tudnám járni, akkor nem lenne szükség arra, hogy nevelgessen engem, meg terelgessen bennünket, hanem akkor ez menne magunktól is. De mivel ez nem megy, mivel tévejgünk, és az Isten pedig sokkal jobban szeret bennünket annál, mint hogy elveszni hagyjon, ezért szeretetből közbelép. Ezért küzd és harcol értünk, mert szeret. És ahogyan a szülő-gyermek egészséges kapcsolatban látni az, hogy a gyermeknek önálló személyisége van, úgy az Isten-ember kapcsolatban is az Úristen tiszteletben tartja azt, hogy nekünk embereknek van személyiségünk, és van egyéniségünk. Nyilván pontosan tudja ezt, mert ő formált bennünket, de hogy ugye engedi, hogy mi menjünk a saját utunkon, és hagyja is egy darabig, meg figyelmeztet is, meg terelget is. Van, amikor nem értünk abból, hogy finoman szól, majd egy kicsit erőteljesebben szól, és akkor bizony oda kell tenni a botot, hogy álljál már meg, mert nem jó az irány. Azt tudjuk az emberi kapcsolatainkból, hogy akikhez nem állunk olyan közel, azokkal szemben, mert most minden szeretetlenség nélkül, de közömbösek vagyunk. Tehát azoknak az embereknek a sorsa nem jön közel hozzánk, nem féltjük őket, nem aggódunk értük, nem akarjuk nevelni őket. És ebből következik az, hogy ha az Úristen nem szeretne minket, akkor közömbös lenne velünk szemben, velünk kapcsolatosan. Akkor nem érdekelné, hogy milyen zsákutcába megyek be, vagy milyen szakadékba zuhanok le.
hanem azt mondja, jó, hát akkor csináld. De ő nem akarja, hogy elvesszünk, hogy elvesszek, hanem ő azt akarja, hogy nekem boldog, kiegyensúlyozott, jó életem legyen, függetlenül a körülményektől. Ugye, és erről megint lehetne órákat beszélni, hogy lehet boldog és kiegyensúlyozott valakinek az élete, aki fájdalmakat hordoz, betegséget hordoz. De vannak erre jó példáink. Szóval ebben a szeretetben megnyugodva szólít fel bennünket a Szentíró. Ezért tehát a lankadt kezeket és a megroskadt térdeket erősítsétek meg, és egyenes ösvényen járjatok, hogy a sánta meg ne botoljon, hanem inkább meggyógyuljon. Ez a lankadt kezeket és a megroskadt térdeket megerősíteni, ez arra utal, hogy az imádkozásban legyünk buzgóbbak. Vagyis harcra hív bennünket. A bűn elleni harcra hív bennünket ez az ige. És Isten segítségét kérni hív bennünket az ige. Mert ugye amikor imádkozunk, akkor az Isten erejét kérjük, hogy a mi erőnk megsokszorozódjon az ő erejével. Van egy ószövetségi történet, most már nem húzom nagyon a türelmeteket, most már vége felé tartunk a dolgoknak. Van egy ószövetségi történet, amikor Izrael serege Amálék ellen harcol. És Mózes fent van a hegyen, a karjait magasra emelve imádkozik. Imádkozik az Istenhez, miközben a hegy alatt a völgyben Józsué csatázik Izrael népével Amálék seregei ellen. Amíg Mózesnek a karjai bírják, és imádságra fönt tartja őket, addig nyerésre állnak az izraeli csapatok, mert ugye megvan ez az Istenhez való fohászkodás. Amikor viszont elfárad a keze és leengedi a kezét, akkor azt írja a Biblia, hogy akkor vesztésre kezdenek állni az izraeliek. Ezért van az, hogy Áron és Húr oda mennek Mózes mellé, és egyik az egyik oldalon, másik a másik oldalon tartja Mózesnek a kezét, hogy az ima kapcsolat ne szakadjon meg. Hogy az Istentől kért erő, az ne szakadjon meg, hanem az legyen, az jöjjön. Ahogyan Izrael seregei erőre kaptak, úgy a folyamatos Istennel való kapcsolat az bennünket is megerősít a bűn elleni harcban. Ahogyan kellett Józsué és a nép harcbeli odaszánása és küzdelme, úgy kell a mi harcunk is. Tehát az nem úgy van, hogy csak ülök csöndben, eljárok a templomba, de egyébként várom, hogy majd az Isten megmentsen engem. Tehát nekem is oda kell szánnom magamat arra, hogy a jót akarom cselekedni, hogy az Isten útját akarom járni, hogy a szeretet útját akarom járni mindenek ellenére, akkor is, ha a félvilág másképp gondolkodik. Én akkor is odaszánom magam az Isten hívására, és szeretetből akarom tenni a dolgaimat, és ez sokszor ugye a hétköznapokra, vagy hogyha a munkahelyi kapcsolatokban, ha belegondolunk, hogy csak azért sem rosszat tenni a másik ellen, hiába ő nekem ártott, ez egy vért izzadó imádság, hogy én sértve érzem magam, és mégis azt kérem az Istentől, hogy tudjam azt a másikat szeretni, és legalább a szeretetem addig terjedjen, hogy rosszat ne tegyek neki, hanem amíg jót nem tudok tenni, addig maradjak nyugton. Ez vért izzadó imádságot jelent, de ezt várja tőlünk az Isten, hogy mi is oda tegyük magunkat, és akkor az Isten ereje megnyilvánul, és az Isten ereje az életünkben jelen lesz, mert képesek leszünk megbocsátani, és képesek leszünk mindenek ellenére szeretni. Kell a mi akaratunk, a mi küzdésünk az Istennek, mert ő megtehetné, de nem teszi meg nélkülünk. Be akar vonni bennünket ebbe a küzdelemben, mert a harc, a küzdés, az formál bennünket. Olyan szép az a kifejezésünk, hogy harc edzett. Amikor a férfiak csatába mentek, ugye akkor ott annyi mindent megtanultak. Megtanulták a csatában, és megtanuljuk mi is a magunk csatáiban legyőzni a félelmeinket. Sokszor legyőzni önmagunkat. A csatáinkban megismerjük magunkat jobban, és az Istent jobban. A csatáinkban stratégiákat fejlesztünk ki,
mi is gondolkodunk, ugye? Amikor valami küzdés van bennünk, valami gyötrődés van bennünk, amikor a napi harcainkat éljük, akkor azért folyton azon jár az eszünk, hogy hogyan tudnánk ezt jól megoldani. Azt mondja a Szentíró, ne lankadjatok el az imádkozásban, kérjétek az Isten erejét, és az Isten ott lesz veletek a harcokban. Hát ebben segítsen meg bennünket az Úristen, és adjon nekünk bölcsességet. Ámen. Az ige hirdetésre válaszul a új énekeskönyvünknek a 13. énekét énekeljük. Áldom szent neved a mézzel folyó földeken. Szent neved a mézzel folyó földeken, hol nincs hiányom semmiben, áldom nevedet. Áldom szent neved, az út a pusztában vezet, a száraz kietlen helyen, áldom nevedet. Minden áldás dicséreté formál szívem, s a körül zár a sötétség. Azt mondom én, hogy áldott legyen az Úr nevem, áldom nevedet. Áldott legyen az Úr nevem, áldott legyen hatalmas nevem. Áldom szent neved, ha éppen minden rendben megy, a nap fényes az életem, áldom nevedet. Áldom szent neved, a szenvedések útján is, bár könnyek között áldozom, áldom nevedet. Minden áldás dicséretét formál szívem, s a körül zár a sötétség. Azt mondom én, hogy áldott legyen az Úr nevem, áldom nevedet. Áldott legyen az Úr nevem, áldott legyen hatalmas nevem, áldott legyen az Úr nevem, áldom nevedet. Áldott legyen az Úr nevem, áldott legyen hatalmas nevem. Te adsz és elveszel, te adsz és elveszel, szívem így felel, hogy áldott szent neved. Adsz és elveszel, te adsz és elveszel, szívem így felel, hogy áldott szent neved. Minden áldás dicséretét formál szívem, s a körül zár a sötétség. Azt mondom én, hogy áldott legyen az Úr nevem, áldom nevedet. Áldott legyen az Úr nevem, áldott legyen hatalmas nevem, áldott legyen az Úr nevem, áldom nevedet. Áldott legyen az Úr nevem, áldott legyen hatalmas nevem. Imádkozzunk. Áldott a te neved, Urunk, mert nem mondasz le rólunk.
csak azért is szeretsz bennünket, minden hűtlenségünk, minden kétségeskedésünk, minden hazugságunk, minden kicsiny hitűségünk ellenére is. Köszönjük, hogy te soha nem mondasz le rólunk, bármilyen zsákutcába megyünk is be, vagy bármilyen szakadéknak a mélyén vagyunk is. Köszönjük, hogy te jössz és megmentesz bennünket, és hogy viszonzás nem kívánó szereteteddel szeretsz bennünket. Hálásak vagyunk azért, mert ez a szeretet, ami önzetlen, ez formál minket. Te nem erővel, nem akarattal akarsz bennünket megváltoztatni, hanem szeretsz, és ezért egyszerűen csak változunk. Köszönjük a te áldásaidat, és köszönjük az eddigi harcainkat is, Urunk. Hálásak vagyunk, hogyha tanulni tudtunk belőlük, és még hálásabbak, hogyha nem esünk ugyanabba a csapdába. Köszönjük a te bölcsességedet, amivel bennünket is meg akarsz áldani, és amivel vezetni akarsz minket. És köszönjük az erőt, amivel sokan olyan mély sebeket, terheket tudnak elhordozni, ami emberileg hordozhatatlan és felfoghatatlan. Urunk Istenünk, vezess bennünket a küldetésünk útján, úgy, hogy közben az általános küldetésünket is tudjuk élni, szeretni és szeretve lenni. Általad és azok által, akik akarnak bennünket szeretni. Így köszönjük Krisztusért, hogy itt vagy velünk, és hogy megáldod hétköznapjainkat is, hogy te nem csak a templomban vagy itt, hanem ott vagy velünk a munkahelyen, ott vagy a családban, ott vagy az úton, amikor megyünk valahova, és ott vagy a kapcsolatainkban. Kérünk, hogy hallgass meg imádságunkat, úgy, ahogyan azt Jézus Krisztustól tanultuk. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. S ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Isten tiszteletünk végén az áldást várva énekeljük az új énekeskönyvünknek a 112-es énekét. Ki vagyok én, így kezdődik ez az ének. Felállhatunk nyugodtan. Vagyok én, hogy a hajnal csillag és minden utamon előttem halad. Nem azért, aki vagyok, de azért, amit tettél. Nem azért, amit teszel, de azért, aki te vagy. Nézd rám, csak elvadó virágszál,
Vegyük az Isten áldását. A kegyelem legyen mindazokkal, akik el nem múló szeretettel szeretik a mi Urunkat, Jézus Krisztust. Ámen. Menjetek békességgel, tudva azt, hogy küldetésetek van ebben a világban. Áldás békesség.